Most megmutatom, mit kell tennünk, ha meg akarunk fogni egy lovat. Egészen mást, mint amit sokan gondolnak. Meg kell tanítani a lovat, hogy ő fogjon meg minket. Próbáljuk meg. Meg kell értetnem a lóval, hogy azt akarom, itt legyen mellettem. Ezt lehet többféle módon is. Ahhoz kell a tudás, hogy kiválaszthasd, hogy melyik módszert választod. De ezt meg lehet tanulni. Ki látott már olyat, hogy valaki a kutyáját be akarja hívni magához? És ki látta már, hogy a kutya végre odajött, és akkor az ember nekiállt idegesen bántani. Ki látott már ilyet? És legközelebb oda fog jönni szerintetek a gazda hívó hangjára? Ez olyan, mint amikor a férj nem akar hazamenni, mert amikor megérkezik, pak-pak megverik. Legközelebb haza akar majd menni? Ugye nem szívesen? Jó lenne, ha megértenétek, hogy mi az, ami igazán fontos. A következő, amire nagyon oda kell figyelnünk, az a szinkron. Sokan egyszerűen felülnek a lovukra, és már lovagolnak is. Mi ugye azt mondjuk, hogy tedd mindennek az ellenkezőjét, amit másoktól láttál. Tapasztaltátok már, hogy ki kell találnotok, hogy a ló, amit felnyergeltek nektek, hogyan működik? Voltatok már így? Emlékezzetek csak vissza arra, hogy rengeteget dolgoztatok vele, és a ló pontosan az ellenkezőjét csinálta annak, amit ti akartatok. Voltatok már így? Kivel nem történt még meg soha életében? Oké. Azt szeretném, ha nagyon figyelnétek a következőkre. Először is, ahogyan említettem, a lovaknak is van bal és jobb agyféltekéjük. Most megtanítlak benneteket arra, hogyan vehetünk rá egy lovat, hogy a bal agyféltekéjét használja. Itt engedjetek meg egy kis kitérőt. Az előbb, amikor a fellépésemre vártam odakint, láttam a fedeles lovardában egy lányt, akinek a lova tényleg ideges volt. Díjlovagolni próbált vele. Láttam, hogy a ló nem akart két szűk deszka között elmenni. Láttátok már valahogy a lovak félnek a szűkületen keresztül menni? Ebben az esetben is tudatában kell lennünk, hogy a lovaknak 3 biztonsági pontjuk van. Ki emlékszik, mik voltak ezek? Először az anyja vagy a többi ló, másodszor a biztonságos hely, és harmadszor én, a személy. Most újra menjünk végig az egészen. Az anya kanca és csikója igen erősen kötődik egymáshoz. Ez egy ösztön. Amit a kanca jelez, azt a csikó követi. Először is a kanca egész idő alatt a farkával gyengéden legyezgeti a csikót úgy, ahogy ezt most én csinálom. Ez így működik. És ettől a csikó biztonságban érzi magát. Érzi, hogy minden jó lesz. Most szeretném, ha megnéznétek, hogy mennyi különbség van köztünk és egy ló között. Először is a lovaknak hosszú testük van. Nekünk embereknek magas testünk van. A lovaknak hosszú farkuk van. Nekünk is lehet még hosszabb farkunk. Amit el szeretnénk érni az az, hogy ha egy ló ránk néz, rögtön lássa, hogy én ember is vagyok és ló is. Ez már egy nagy előrelépés lenne az ember és ló kapcsolatában.
Azt szeretném, ha a ló megszokná az én magas testemet, és megszokná az én hosszú farkamat is. Ez azt is jelenti, hogy ezek után már csak a munkára tudunk koncentrálni. A rendszeremet úgy építettem fel, hogy a kötelet, botot, vödröt és egyebeket beépítjük a köztünk zajló kommunikációba, és úgy használjuk, hogy a ló másképpen reagáljon rá, mint annak előtte. Hányan hallottak már közeletek a Pet Parelli játékokról? Ki az, aki még nem hallott róluk? Kinek lesz ez új? Nos, annak a kettőnek, aki még nem hallott róla, most egy egész példatárat fogok mutatni, hogy mit értek én játékon. Ezek azok a játékok, amelyeket a lovak játszanak. Például, mikor egymás közt vannak. A lovak minden lehetséges játékot játszanak egymással, hogy megmutassák, mennyire szeretik egymást, hol állnak a rangsorban, és hogy hogyan viszonyulnak egymáshoz. A játék barátságos játék, friendly game, de bizalomjáték is. Tehát játszunk a lovunkkal, hogy elnyeressük a bizalmát. Láttátok már, hogy két ló így foglalkozik egymással? Nektek nem kell ezt így a fogatokkal megtenni, de rengeteg olyan dolog van, amit a lovak szeretnek, és ezeket megtanulhatjuk. Szeretik például, ha így simogatjátok, csiklandozzátok, vagy kapargatjátok őket a hasuk alatt. Meg kell találnotok azokat a helyeket, ahol a lovak szeretik, ha megérintik őket. Emlékezzetek rá, hogy a lovak előző életükben férjek voltak. Szeretni fogják ezt. Vannak dolgok, amelyeket a lovak fenntartás nélkül elfogadnak. Azt szeretném, ha meg tudnátok értetni a lóval, hogyha ti jól érzitek magatokat, akkor ők is jól érezhetik magukat. Minden kanca jó anya, és minden ember jó vigyázó. Ez egy szólás nálunk. Mit is jelent ez? A lovaknak a természetüknél fogva van egy érzésük, hogy amikor az anyjuk nyugodt, akkor nekik sem kell félniük. És amikor az anya ideges, mit fog a csikó tenni? Akkor ideges lesz ő is. Mi fog ekkor történni? Ha a mama azt mondja, hogy jaj, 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 mi van ott szemben, a csikó nem fogja azt mondani, hogy jaj, hagyd már. Az csak egy kis cica, nem egy oroszlán. Mi fog a csikóval történni? Megjön az étvágya és enni fog? Meg kell értenetek, hogy a csikó azt csinálja, amit az anyja is. Amikor a csikó fél valamitől és horkangat, a legtöbb ember azt mondja, jaj, mi történt? A csikó nem fogja akkor azt mondani, amit az anyjának is mondott, hogy az csak egy cica. Azt tőletek várja, mint ahogyan annak idején az anyja mondta, hogy nincs ott semmi félelmetes, csak a kutya, aki a sarkon lakik. És nem pedig az, hogy nem tudom, meneküljünk! Mert ez az, amit a lovak a természetüktől fogva tesznek. Ha veszélyt éreznek, menekülnek. Ki emlékszik olyan filmre, amikor a főhős állt a pisztollyal és azt mondta, el az utamból. De mi van, ha a főhős így mondja? El az utamból! Há! Az embereknek, akik a lovak között töltik az idejüket, meg kell érteniük, hogy a lovak természetüktől fogva el akarnak menekülni tőlük, és ha nem mennek már el, akkor bíznak bennük, és ha mi meglepődünk valamin, akkor ők is meg fognak lepődni attól a dologtól. Meg kell érteni, hogy nincs olyan, hogy a ló azt gondolja, én anyakanca vagyok, és tudom, hogy nincs ott semmi félelmetes. Ha egy ló fél, akkor ilyen hangot ad ki. És ha tele van félelemmel, végig megfeszül. És amikor a félelem a farkához ér, akkor így tesz. Ez az a pillanat, amikor a mellső lábával megmozdul, hogy elinnen, elinnen, elinnen.
És mit csinálnak ilyenkor az emberek? Mondják, hogy még ne, nyugalom, még ne. Senki nem csinálja rajtam kívül. Általában aztán jön a bakkolás. Általában az emberek ezt csinálják. Ha! Szeretném, ha végig gondolnátok, milyen az, amikor hirtelen megijeszt valami hátulról. Ha! Láttátok? Így néz ki hátulról. Mi történik, mikor a lovon ülök, és ez történik? A ló érzi, hogy megrándul az ülepetek, és ettől megindul. Láttatok már olyat, hogy valakinek berohan a kutyája a lakásba, és a macska megijedt tőle? Nyau! És éppen az öletekben volt, belemarkol a lábatokba? Milyen érzés az? Képzeljük el a következőt. Vegyük a legjobb cicát, akit csak ismertek, és képzeljétek el, hogy az öletekben simogatjátok. Ez egy gondolatkísérlet. Miközben simizitek, nézzetek rá valamire ijedten. Mielőtt a kutyát behívjátok, a macska le fog ugrani az öletekből. Aztán hívjátok be a kutyát, és ha a macska meg is ijed, maradjatok nyugodtak. Csak próbáljátok ki egyszer. Ha az ember vezet egy lovat, akkor az általában így néz ki. És amikor a ló horkant, ezt csinálja. Aztán a ló hátra, ő pedig au! Főleg, ha nem jól tartja a kötelet, au, aztán á! Én is így csináltam régen. Most még egyszer, hogy néz ki ugyanez futószáron. Ugyanezt történik hátul is. Mielőtt a kezeteket kinyitnátok, hátul is el kell eresztenetek magatokat. Amikor ez történik, ha! Akkor hátul is ez történik, és amikor elengedsz, akkor hátul is. Azt szeretném, ha ti is kipróbálnátok. Egyszerűen ezt a hangot. Ha! Próbáljátok meg. Ha! Azért meséltem el mindezt, mert valóban ez történik, amikor a lóval dolgoztok. Ha! Ezt gyakoroljuk el. Mindenki szorítsa össze a kezét, és amikor én horkantok, akkor nem megijed, hanem azt mondja, hogy ha! Elengedetten. Oké? Amit most meg kell tanulnunk, az az, hogy hogyan uraljuk a saját testünket. Hogy amit mondunk, azt így is tudjuk mondani. El az utamból. Még egyszer szájat nagyra nyitni. El az utamból. És nem. El az utamból! Másodszor meg kell tanulnunk, hogy a lóval olyan dolgokat kell figyelmen kívül hagynunk, amitől normális esetben félne. Mik ezek a dolgok? Kiáltás, disznók, ajtók, birkák, kutyák, víz, nejlonzacskó, mi még? Madarak, kiáltás, az már volt. Teherautók, csarnokok. Oké, tehát rengeteg dolog. A titok az, ha van egy lovatok, amelyik sok dologtól fél, szinte bármit lát, akkor nem viszitek be a sűrűbe, hanem csak egy dologgal foglalkoztok. Ha 10 dologtól fél, akkor nem 10-zel kezditek, hanem csak egyel. Ezután felmegyünk 5-re, aztán vissza 3-ra, aztán fel 7-re. Hányszor láthatok már olyan lovast, aki azt mondja, ó, elnézést uram, menjen félre, legyen szíves, jaj, ne csinálj ezt, mert jönnék a lovammal.
De egészen széles utcára van szüksége, hogy el tudjon menni. Így persze nem tudjuk megoldani a problémát. Hiába próbálunk mindenre felkészülni, ezer ijesztő dolog létezik. Akárhogy vigyázunk, bármikor jöhet egy apró nejlondarab repkedve a szélben, és nem mondhatjuk az acskónak, hogy menjen félre. Szeretném, ha megértenétek, mennyire fontos, hogy játszatok a lovatokkal, hogy bizalmat építsetek fel, amelyre később építhettek a ló és közöttetek levő viszonyban. Ha a lovatok mondjuk a kabát lengetésétől fél, akkor adjatok neki feladatokat, és a feladat legyen nagyobb, mint a félelme. Láttatok már olyan lovat, amelyik bárhol elment a gazdájával? Ennek magyarázata, hogy a ló bízik magában, bízik az emberben, és ezért bizalommal van a környezetével szemben is. Ezt nevezik pozitív körbefutásnak. Láttatok már olyan lovat, amelyik bárkivel szemben bizalommal van, vagy olyat, amelyik csak néhány lovassal szemben viseltetik bizalommal, de több bizalma van az egyikhez, mint a másikhoz? Láttatok már ilyet? Ez megszokott, ez természetes. De ezt meg is lehet tanulni. Ez nagyon fontos dolog. Szeretném, ha megértenétek, mit jelent az, hogy számíthattok a lovatokra, és ha felismeritek, hogy mit gondol, irányítani is tudjátok. Láttátok valaha, hogy valaki ilyen gyűlöletes pillantással nézett a lóra, és a ló megállt? Ami azt jelenti, hogy túl közel vagy. Láttátok már, hogy a lovak így reagálnak? Vagy láttátok már, hogy egy ló így viselkedik? Kövesd, de ne gyere túl közel. Láttátok már ezt? Láttátok már ezt? Hogy a ló ezt teszi? Láttátok már? Nos, most két különböző dolgot láttunk. Az első volt az úgynevezett anyós nézés, a gyűlöletes nézés, amikor valaki el akarja küldeni a lovat. És van ez a másik nézés, figyeljetek csak. Ez a nézés, ami hívogat. Mind a két nézésre fel kell készülnötök, hogy befolyásolni tudjátok a lovat a tekintetetekkel. Néhányan nem értik ezt. Mondom nekik, hogy oké, anyós nézés ide meg ide, és erre ők azt mondják, oké, és most mit csináljanak? Aztán azt mondják, hé, ez nem működik. Meg kell tanulnunk, hogy hogyan tudjuk a kifejező erőnket használni. A kifejező erő alatt az agresszívtől a mimóza kifejezésig minden értendő. Igen, mimóza vagy, ha tetszik, bocsánat, puha tökű. Láttátok már, hogy milyen sokan agresszívek a lovakkal szemben? Emiatt én nagyon szomorú vagyok. Nincs szükség arra, hogy a lovakkal agresszívek legyünk. Nincs erre szükségünk. Egy csodálatos ember sok ilyen dolgot megtanított nekem. A neve Tom Dorrance volt. Hallottatok már Tom Dorrance-ről? Olyan volt nekem, mint a nagyapám, amikor ilyen kicsi voltam. Kis ember volt ő is, de a szememben nagyon nagy. Sokat utaztunk vele a nyugati parttól Kalifornián át Oregonig. Ezeken az utakon folyton tanított, mert én sokat kérdeztem. Például megkérdeztem, hogy milyen keménynek kell lennem egy lóval. Erre ő azt válaszolta, hogy soha ne legyél keményebb, mint egy másik ló. Ezen elgondolkodtam. Wow! Láttátok már, hogy milyen kemény tud lenni egyik ló a másikkal? Láttátok már? Amikor tényleg kemények. Haraphatnak, rúghatnak, és így tovább. Azt mondta, hogy ha túl kemény vagy a lóval, akkor ellenkezhet.
Egynek kell lenned a lóval, anélkül, hogy túlzásba vinnéd. Jó, de ezt hogy csinálhatom? Mennyire szabad kedvesnek lennem vele? Ne legyél kedvesebb vagy vadabb, mint egy 3 éves gyerek. Ezt mondta nekem. Ez az út a kedvességtől a határozottságig. És amikor megkérdeztem, hogy hogyan legyek elég erős egy erős lóval szemben, mint például ezzel a Freibergivel, vagy éppen eléggé határozott, ő azt mondta, hogy ez egyszerű. Ha hosszú kötelen van, akkor a lónak hosszú nyaka is van. És ha hosszú köteled van, akkor elég erőt tudsz adni a lónak, és van elegendő szabad tered is, ha a ló megindul. Láttátok már, hogy a lovak hogy reagálnak a rövid kötőfékre? Felhúzzák magukat, vagy húzzák hátra a kötelet, és megtesznek mindent, ami az ellenkezője annak, amit szeretnénk. Ezért szeretném megtanítani az embereknek, hogy dacára annak, hogy erősek, hagyjanak hosszú kötelet. Nincs szükség arra, hogy húzzuk, hogy erősek legyünk velük szemben, ha csak nem akarjuk az erőnket fitoktatni, vagy ilyesmi. Én boldog embernek tartom magamat. Hogy